CNN hírei az ATV-n. A stúdióban Novák András. Köszöntöm Önöket, ez a Newsroom a CNN legérdekesebb és legfontosabb híreivel itt az ATV-n. A CNN-ben minden nap vezető hír volt a kormányzati válság Amerikában. Már több mint két hete tart a kormányzati leállás, amely 800 ezer alkalmazottat hoz nehéz helyzetbe. Az amerikai törvényhozók továbbra sem tudnak megállapodni a kormányzat működését biztosító költségvetésben. Semmi köze a politikához, egy erkölcstelen falhoz van köze, ami országokat választ el egymástól. Donald Trump ragaszkodik az egyik legfontosabb kampányigéretéhez, az amerikai-mexikói határa tervezett falhoz, ezért nem hajlandó olyan költségvetést elfogadni, amely nem tartalmazza a megépítéséhez szükséges pénzt. Fal nélkül nem tudjuk garantálni a határaink biztonságát. Állítását a határon szolgálatot teljesítő határőrök szakszervezete is megerősítette. Bármelyik határőrt megkérdezhetik, azt fogják mondani, hogy a fal működik. Megépítéséhez 5 milliárd dollárt követelt az elnök, de falakba ütközött. A demokraták ugyanis megkezdték a többségi vezetést a képviselőházban, és kitartanak korábbi álláspontjuk mellett. Nem építünk falat. Ha bárkinek is kétsége lenne ezzel kapcsolatban, megismétlem. Nem építjük meg a falat. Ugyanakkor két részből álló költségvetési javaslatot fogadtattak el a kongresszussal, amely előirányozza a kormányzati szervek megnyitását, viszont 30 nappal későbbre tolja a határbiztonság ügyének megtárgyalását. Amíg azonban a kormányzati költségvetés nem biztosított, a kormányhivatalok működése is bizonytalan. A több mint két hete kezdődött kálvária 800 ezer embert kényszerít szabadsága kivételére vagy fizetés nélküli munkavégzésre. Minden nap azon aggódom, hogy mennyi étel van még a hűtőmben, és hogy vajon ki tudom-e fizetni majd a számlákat. A padhelyzet azonban úgy tűnik egyhamar nem ér véget, hiszen a szenátusban republikánus többség van. Ők viszont várhatóan nem fogják megszavazni a képviselőházban elfogadott tervezetet. Megalakult az új amerikai kongresszus, miután a képviselők esküdtettek. A félidős választás sok szempontból történelmi volt, még soha nem választottak meg ennyi, összesen 102 képviselőnőt az amerikai választók, és az amerikai történelem során először egyből két muszlim nő is képviselő lett. Ott van Floridában tudósítónk Baló Klaudia. Szervusz Klaudia, milyen az új kongresszus összetétele? Szervusz András, üdvözlöm a kedves nézőket! Donald Trump falát, mint ahogy az előző riportból is kiderült, nagy bizonytalanság övezi, és nem csupán, hogy megépül-e, hanem hogy valóban Mexikó fogja állni a költségeket, ahogy ő ezt a kampánya idején megígérte. De ez többek közt a kongresszustól is függ, melynek újonnan megválasztott tagjai csütörtökön tették le az esküt. És azt nem szabad elfelejteni, hogy ez a 116. kongresszus egyáltalán nem mondható átlagosnak, ugyanis ez képviseli valaha a legjobban az amerikaiakat. Habár még mindig csak 23%-a a nő, de ez az arány az eddigi legmagasabb. És az etnikai sokszínűséget az is mutatja, hogy a képviselők között van szomáliai, palesztin és indián származású tag is. Többen ezt nagy előrelépésnek vélik az amerikai politikai életben, mondván végre nem fehér, középkorú férfiak vannak az állam élén, hanem különféle származású, identitású és vallású tagok is, akik így képviselni tudják az amerikai kisebbséget és sokszínűséget. És ahogy a 2020-as elnöki választásokhoz közeledünk, figyelve, hogy a demokraták kit fognak indítani, biztosak lehetünk benne, hogy az új tagok nem maradnak a háttérben. András? Klaudia, köszönjük szépen! Míg korábban arról beszélt Donald Trump, hogy azonnal kivonja az amerikai csapatokat Szíriából, ezzel szemben pár napja azt mondta, hogy sem a határidő, sem pedig a menetrend nincs meg, azaz nem tudni, hogy mikor hagyják el Szíriát. James Mattis, korábbi védelmi miniszter éppen ezért mondott le, mert nem értett egyet Trumppal a szíriai csapat kivonásról. Habár Patrick Shanahan az első napját töltötte védelmi miniszterként, mégis több szó esett elődjéről James Mattisről, mint róla és a terveiről. Ugyan mit tett értem Mattis? Hogyan teljesített Afganisztánban? Egyáltalán nem túl jól. A Mattist ismerő források szerint a korábbi védelmi miniszter azért mondott le posztjáról, mert nem értett egyet sem a szíriai teljes, sem az afganisztáni részleges csapat kivonással. Donald Trump most azt állította, a tárcavezető nem lemondott, hanem ő menesztette. Most Patrick Shanahanre hárul a feladat, hogy kiigazodjon Donald Trump szavain. Az amerikai elnök szerdán a kongresszus demokrata és republikánus vezetőivel folytatott megbeszélés után azt hangsúlyozta, a 2000 fős amerikai erők kivonásának sem menetrendje, sem határideje nincs. Egy idő után megtörténik. Sohasem mondtam azt, hogy holnap kivonulunk. Decemberben azonban Trump még hajthatatlan volt az azonnali csapat kivonással kapcsolatban.
Hazajönnek. És most jönnek haza. Korábban kormányzati tisztségviselők is azt nyilatkozták, a katonák 30 napot kaptak a hazatérésre. Bejelentését mind a demokraták, mind a republikánusok bírálták. A CNN-nek több katonai parancsnok is azt mondta, 4 hónap szükséges a csapatok biztonságos hazahozatalához. Először meghozta a döntést, majd utána kereste azokat a dolgokat, amik alátámasztják, vagy amik ellentmondanak ennek. Ez nem csak a szövetségeseinket, hanem az ellenségeinket is összezavarja, nem beszélve a katonáinkról. Donald Trump kijelentette azt is, a visszavonulás közben ügyelnek majd arra, hogy megvédjék az Egyesült Államok szövetségeseként az iszlám állam ellen harcoló szíriai kurdokat is. Donald Trump döntése nem csak a saját stábját és támogatóit lepte meg, hanem szinte az egész világot, legfőképpen az USA egyik legfontosabb szövetségesét, Izraelt. Kollégánk Turai Barnabás Tel Avivból tudósít. Szervusz Barna, mit szóltak Izraelben az amerikai döntésről? Az amerikai csapatok kivonása komoly és akár végzetes következményekkel is járhat a térségben. Izrael éppen ezért aggódva figyeli Trump döntését. Pontosan ezért érkezik ide az országba éppen ma John Bolton, Trump nemzetbiztonsági főtanácsadója, hogy valamelyest oszlassa a kedélyeket. Azt azonban nem tudni, hogy pontosan milyen garanciákat tud adni a jövőre nézve. Jeruzsálem ugyanis attól fél, hogyha túl gyorsan vonják ki az amerikai csapatokat Szíriából, ezzel egy olyan vákum keletkezik, amelyet a térségben már egyébként is domináns Irán tölt majd be. Izraeli politikusok csalódottak Donald Trumpban, aki egészen eddig határozottan fellépett az iráni rezsim ellen, azt pedig már előre kifejezték, hogy ők csak növelni fogják a háborút Irán ellen Szíriában, a két ország pedig már évek óta vív proxy háborút Libanonban is. Pontosan ezért egyre több szakértő mondja azt, hogy egy esetleges háború elkerülhetetlen. Aztán persze nagyon sokan aggódnak attól is, hogy az Assad rezsim, amelyet Irán támogat, hogyha Amerika távozik, újra álmokfutásba kezdhet a civilek ellen Szíriában. És persze sokan féltik Törökországtól a függetlenségükért küzdő kurdokat is, akik nélkül nem lehetett volna legyőzni az iszlám államot. Turai Barna, köszönjük szépen. Itt van, most már szinte mondhatom, hogy állandó katonai szakértőnk, Resperger István, ezredes úr, a Közszolgálati Egyetem Nemzetbiztonsági Intézetének igazgatója. Ezredes úr, azért hihetetlen nagy dolog az, hogy tulajdonképpen egy héten belül két ellentétes álláspontot hallottunk az amerikai elnöktől, tehát hogy most mégsem vonják ki a csapatokat Szíriából. Miért változtatta meg a döntését? Talán többet kellene Trump úrnak vacsorázni okos emberekkel, hiszen elmondták neki, hogy a Szíriában levő 2000 és Afganisztánban levő 7000 katona kivonását nem lehet végrehajtani azonnal, hiszen ehhez egy erőgenerálási konferenciára van szükség, pótolni kell ezeket az embereket, illetve politikai érdekeket érvényesíteni kell, ehhez katonák szükségesek, nem lehet átadni a helyet Törökországnak, Oroszországnak és főként nem Iránnak, hiszen mind Izrael, mind a kurdok nagyon magukra maradnának ebben a térségben. A másik érdekesség talán az, hogy az is elhangzott, hogy a kivonuló csapatok átadják a fegyvereiket a kurdoknak. Ugye itt meg Törökország jajdulna fel, hiszen modern páncélozott szállító harcjárműveket, páncéltörő rakétákat és aknavetőket kapnának a kurdok, amit eddig mindig tiltottak, hiszen csak könnyű kézi fegyverekkel vehettek részt. Mennyire változott most a helyzet Szíriában? Tehát tulajdonképpen még mindig annyira feszült, és ugye annyi erő áll egymással szemben, gondolok itt a Hasd el-Shaabira, tehát a különböző síita milíciákra, Irán, ugye egyre nagyobb befolyást próbál Irán tenni, a törökök ugye most már egyértelműen a kurdok ellen vannak, tehát a szíriai kurdok ellen. Mennyire, hogy is mondjam, nehéz vagy bonyolult a helyzet most Szíriában? Hát igen, nagyon több szereplős ez a történet, hiszen jelenleg Oroszország 6000 fővel vesz részt ebben a műveletben, Törökország most még csak 500 fővel, de nyilván emelni fogja ezt a létszámot, hogy a kurdoktól azokat a területeket visszavegye, amit szerintük nem jogosan vesznek részt a műveletben. Illetve a török külügyminiszter elmondta, és megállapodtak az oroszok, hogy minden terrorszervezetet meg fognak támadni, és az ő álláspontjuk szerint a szíriai kurdok is terroristának minősülnek. Kérem, maradjon velünk, folytatjuk. Gyalogosok közé hajtott egy merénylő a japán fővárosban. A támadásban 9-en sérültek meg. Az esetet terrortámadásként kezeli a rendőrség. A 21 éves merénylő azt állítja, azért követte el a támadást, mert így tiltakozik a halálbüntetés ellen.
Ez a férfi hajtott a tömegbe kett hajnalban egy bérelt kocsival Tokió egyik legforgalmasabb sétáló utcájában. A gépkocsi 8 ember sebesített meg, egy kamasz fiú állapota még most is válságos. A 21 éves elkövető a merénylet után kiszállt az autóból, és könnyebben megsebesített egy 9. járókelőt is. Az akció után elhagyta a helyszínt, de fél óra múlva egy közeli parkban letartóztatták. Az autóban mintegy 20 liter kerozint is találtak az egyenruhások, így a támadó vélhetően sokkal nagyobb pusztításra készült. A rendőröknek elárulta, hogy szándékosan hajtott a gyalogosok közé, és tettért nem kér bocsánatot. Sajtóforrások szerint azt állította, azért követte el a terrorakciót, mert itt tiltakozik a halálbüntetés ellen, és szeretné megtorolni az AUM nevű szekta tagjainak kivégzését. Japán az Egyesült Államok mellett a másik olyan fejlett demokrácia, ahol még létezik a halálbüntetés. Az említett világvége hívő szekta a 90-es években követett el gáztámadást a japán főváros metróvonalán, ahol 13-an megsérültek és mintegy 6000-en kerültek kórházba. Az elkövetők utolsó életben maradt tagjait fél éve végezték ki. Nemzetbiztonsági szakértőnkkel folytatjuk, Resperger ezredes úrral. Eddig nem volt divat Japánban, illetve Ázsiában az ilyen magányos farkas terrorakció. Ez egy új tendencia, vagy ott is mostantól lehet erre számítani? Mit lehet erről elmondani? Hát azt mondhatjuk el, amit Netanyahu, izraeli miniszterelnök írt a könyvében a terrorizmusról, hogy a terrorizmus a polgárokon gyakorolt szándékos, módszeres erőszak, amely a félelmen keresztül politikai célokat kíván megvalósítani, és itt az egyes harcost is felhasználják, ugyanis a társadalom tudósok szerint van egy új hatalomképzési filozófia, miszerint azt szeretnék a terroristák, hogy mi ne élvezhessük azt a nyugati társadalmok nyújtotta előnyöket, repülést, szórakozást, vagy akár az ünnepeinket. Ebbe próbálnak beavatkozni egyénileg is, és destabilizálni egy társadalmat. Ezredes úr, köszönjük szépen! Köszönöm szépen! Jobboldali kormány váltja 4 ciklus után a munkáspártot Brazíliában. A korábbi katonatiszt Jair Bolsonaro letette hivatali esküjét, beiktatására pedig meglátogatta többek között az amerikai külügyminiszter, az izraeli és a magyar miniszterelnök is. Hivatalosan is átvette az elnöki posztot Brazíliában a populistának tartott jobboldali Jair Bolsonaro. A 63 éves korábbi katonatisztet 56%-os többséggel választották meg októberben, ezzel véget vetve a baloldal 4 cikluson át tartó hatalmának. Az új elnök nyíltan csodálja Donald Trumpot, aki Twitteren már gratulált is Bolsonaro-nak, azt üzente az Egyesült Államok Brazília mögött áll. Az amerikai külügyminiszter Mike Pompeo pedig az elsők között köszöntötte a brazil elnököt a beiktatási ceremóniáján. Erre az ünnepségre a baloldali latin-amerikai kormányfőket nem hívták meg. Ott volt viszont Benjamin Netanyahu izraeli miniszterelnök és Orbán Viktor is, aki készfogással és öleléssel üdvözölte az újdonsült brazil elnököt. Da ordem, da liberdade. Bolsonaro beszédében azt ígérte, megszünteti a szocializmust, a politikai korrektséget és helyreállítja a család, a vallás, a zsidó-keresztény hagyományok tiszteletét. Az új elnöktől azt várják, hogy intézkedésével visszaszorítja az utcai erőszakot, világszinten ugyanis Brazíliában ölik meg a legtöbb embert. Bolsonaro szerint eddig a rendszer a bűnözőket védte, a rendőrséget pedig kriminalizálta. Ezt szeretné megváltoztatni és könnyebbé tenni a fegyverhez jutást is. Továbbá megfogadta, hogy legyőzi a gazdasági nehézségeket és a korrupciót is. Igazságügyi miniszterének Sérgio Moro főbírót választotta. Ő rendelte el a korábbi brazil miniszterelnök letartóztatását az Automosónak címkézett rendőri akciók során, ami az állami olajtársaságok korrupciós botrányaira utalt. Bolsonaro beiktatását és beszédét félmillióan figyelték a helyszínen, a biztonságra pedig 10 000 rendőr és katona vigyázott. Véres leszámolásba torkolott egy családi bowling meccs Kaliforniában, többen meghaltak és megsebesültek. Két nagyobb család került vitába, ezután került elő egy pisztoly, és valaki lövöldözni kezdett. Három embert megölt, négyet megsebesített egy férfi péntek éjjel dél-kaliforniai Torrance-ben egy bowling klubban. Két nagyobb társaság női tagjai keveredtek szóváltásba, majd barátaik, férjeik is bekapcsolódtak a veszekedésbe, ami verekedéssé fajult. Egy szemtanú elmondása szerint ekkor hirtelen lövések hallatszódtak. Ezek az emberek meghaltak, nem csak nekem, hanem valaki másnak, fia, apja, testvére, unokaöccse. Én anya vagyok, nem tudják, mit érzek most. Még csak nem is tudom megmagyarázni. Családi bowling bajnokság volt. Szülőkkel, gyerekekkel és rokonokkal. Miután eldördültek a lövések, a játékosok a padok alá feküdtek. Akik pedig az emeleten még játszottak, a székek alá bújtak. A menekülők a karaoke termen átfutottak, miközben legalább 15 lövést hallottak.
West Hamed helyi lakosa 13 éves unokahúgával menekült a bowling terem vége felé, miközben megláttak egy nőt egy földön fekvő férfi felett zokogni, akit a fején és a nyakán is több lövés ért. Az emberek keresték a szüleiket, rokonaikat, barátaikat, ismerősök, baráti társaságok játszottak a bajnokságban, óriási hangzavar és pánik volt. A helyszínre érkező rendőrök kezdték meg az életmentő beavatkozásokat defibrillátor segítségével a mentők megérkezéséig. A négy sérült közül kettőt kórházban ápolnak, ketten pedig saját felelősségre otthonukban lábadoznak. A bowling klub alkalmazottjai nem sérültek meg a lövöldözésben. A dél-kaliforniai rendőrség keresi még az elkövetőt. Nyoma veszett egy észak-koreai diplomatának Olaszországban. Magyarul nagy valószínűséggel megpattant. Sajtóhírek szerint korábban római nagykövetként szolgálatot teljesítő férfi családjával együtt menedékkérelmet nyújtott be az Egyesült Államok nagykövetségén. Az olasz külügyminisztérium cáfolja ezt a hírt. Hatalmas folt esett Kim Jong-un rendszerén, miután Jo Song-il, Észak-Korea római nagykövetségének legbefolyásosabb diplomatája minden előzmény nélkül eltűnt feleségével együtt. A korábban nagykövetként is szolgálatot teljesítő Jo-nak azután veszett nyoma, hogy bármilyen üzenet meghagyása nélkül távozott Észak-Korea római nagykövetségéről még tavaly novemberben. Azóta nem adott magáról életjelet. Most is csak úgy derült fény a történtekre, hogy egy tekintélyes dél-koreai lap névtelen forrásra hivatkozva jelentette, hogy egy észak-koreai diplomata menedékért folyamodott egy nyugati országban, és jelenleg az ő és felesége védelméről az olasz kormány gondoskodik. Róma azonban a CNN-nek azt nyilatkozta, hogy nincs tudomásuk ilyen jellegű kérelemről. Az amerikai külügyminisztérium pedig nem kommentálta a híreket. Ha a hír igaz, akkor viszont szakértők szerint Jo nem kis kockázatot vállalt, ami már túlmutat a saját biztonságán. Annak érdekében, hogy elvegyék az észak-koreai diplomaták kedvét a disszidálástól, legalább egy gyermekét az anyaországban kell hagynia, kvázi túszként. Ha mégis disszidál, akkor a család Észak-Koreában hagyott tagjaira kemény büntetések várnak, úgy, mint politikai börtöntáborok, de kivégzésekig is fajulhat a bosszú. Jelenleg nincsenek információk arról, hogy Jo gyermekeivel mi történhetett. Az esetnek azonban van egy másik oldala is. Tae Yong-ho 3 évvel ezelőtt disszidált, mint diplomata, arról beszélt a CNN-nek, hogy a kommunista rezsim nagykövetségein búrjánzik a fekete kereskedelem, gyógyszerekkel, elefántcsonttal és egyéb luxus termékekkel. A diplomaták rendszeresen részt vesznek ezekben a tiltott tevékenységekben, a diplomáciai mentességet kihasználva. Elemzők szerint a fiatal diktátorra, aki szereti magát a világ vezetőjeként apostrofálni, nem vett jó fényt ez a mostani eset. Egyesek úgy tartják, hogy maga Kim Jong-un raboltatta el a diplomatát, és már rég visszavitték Észak-Koreába, ám erre még nincs bizonyíték. A világon elsőként landolt ember alkotta űreszköz a Hold soha nem látható oldalán. Ezzel a leszállással Kína beelőzte a világot. A Hold sötét oldalán különböző tudományos vizsgálatokat végeznek majd ezzel az űreszközzel. Ezek az első képek, amelyeket a kínai Chang'e 4 űrszonda készített a Hold földről nem látható oldaláról. A kínai állami média jelentette be hivatalosan, hogy a december 8-án útnak indított űrszonda pekingi idő szerint csütörtök délelőtt 10 óra 26 perckor landolt, és már továbbította is az első jeleket. A küldetés 6 kerekes roverje már ki is gördült a leszálló egységből, listája pedig hosszú. Vizsgálni fogja a Hold felszínét és felszíni formáit, ásványi összetételét, illetve azt is, hogy található-e víz vagy más erőforrás az égitestnek ezen felén. A Hold sötét oldala mindig is foglalkoztatta az űrkutatókat, ám eddig még nem érték el ember alkotta űreszközzel, miután innen nincs közvetlen kommunikációs lehetőség a Földre. Kína azonban megtalálta a megoldást. Úgy képesek folyamatosan tartani a rádió kapcsolatot, hogy egy átjátszó mesterséges holdat telepítenek a Hold körüli pályára. A kapcsolattartást a júniusban pályára állított Chue Chiao műhold biztosítja. Kína közben már be is jelentette 2 újabb űrállomás kialakítását, ráadásul 2022-re azt remélik, hogy egy alternatív nemzetközi űrállomást is megnyithatnak. A Mars elérését 2020-ra irányozták be Pekingben. A CNN még 2015-ben exkluzív riportot készíthetett arról, ahogy a kínai asztronauták tesztelnek rendszereket, amelynek célja, hogy Kína még több embert küldhessen a világűrbe. A lényeg pedig nem más, mint megelőzni az űrversenyben az Amerikai Egyesült Államokat. Nem véletlen, hogy a Trump adminisztráció is napirendre tűzte az űrkutatás fejlesztését, amelynek már nem csak polgári, hanem katonai jelentősége is van.
A Fehérház előállt azzal a tervvel, miszerint az amerikai hadseregen belül létrehozna a világűr katonai ellenőrzésért felelős egységet. De Trump azt is szeretné látni, hogy ismét amerikaiak landolnak a Holdon. Szakértők azonban úgy látják, a kínai zászlót hamarabb fogják kitűzni a Holdra. A Hold sötét oldalán a kínaiak vannak, viszont az érintő képernyő oldalán viszont Korvin Tibor kollégám. Szervusz Tibor, mekkora utat tett meg ez az űreszköz, amíg eljutott a sötét oldalra? Köszönöm, András. Úgy gondolom, hogy az én itteni landolásom nem volt olyan érdekes, mint a kínai holdjáróé, ezért inkább megmutatom a monitoron, hogy mekkora távolságot tett meg a Chang'e 4. Ezen a grafikán azt láthatjuk, hogy a Föld és a Hold között egészen pontosan 384.400 km távolság van. A szerkezet ennél valamivel hosszabb utat tett meg, mire leszállt a Hold felszínén. Ezt egyébként 27 nap alatt teljesítette a holdjáró, ugyanis december 7-én lőtték fel egy kínai bázisról. A landolás után 12 órával el is indult az eszköz, hogy fotókat küldjön a Földre és megvizsgálja a Hold geológiai összetételét, hiszen a szakemberek szinte semmit nem tudnak az égitest sötét oldaláról. Tekintsünk egy kicsit vissza az elmúlt évtizedekre, hogy hány próbálkozást tett meg az emberiség arra, hogy leszálljon a Holdon. Ezen a grafikán a kis zászlók jelölik, hogy melyik ország hol próbálkozott emberi eszközt juttatni a Hold felszínére. Erre az amerikaiak, a kínaiak és persze az oroszok tettek kísérletet, a kis zászlók a sikeres próbálkozásokat jelölik. A jobb oldali ábrán látszik, hogy a sötét oldalon egyedül a kínaiak próbálkoztak és sikerrel zárult a missziójuk. Számukra egyébként presztízs kérdés volt, hogy ezt a lépést ők tegyék meg először, hiszen nem titkolt céljuk világelsőnek lenni az űrkutatásban. Mind Oroszország, mind az Egyesült Államok nyert már versenyt az űrkutatásban, hiszen a szovjetek küldtek először embert a világűrbe, az amerikaiaknak pedig elsőként sikerült a Holdra szállniuk. Mögöttem láthatóak a NASA archív felvételei, amelyek az 1969-es nagy pillanatokat örökítették meg. A pilóta Neil Armstrong volt, aki több mint 8 napot töltött akkor a világűrben. András? Tibor, köszönjük szépen! A véreskező drogbáró peret tovább folytatódik New Yorkban. A köpcsösként ismert Joaquin Guzmant azzal vádolják, hogy Mexikóban több véres leszámolást is ő irányított, valamint ő vezette a Sinaloa kartelt, amely több kontinensen is komoly befolyással bírt. A feléhez érkezett a mexikói drogbáró Joaquin Guzman elleni per a New Yorki bíróságon. A köpcös néven ismert maffia vezér most a kártel másik vezetőjének fiával, Ismael Zambadával állt szemben a bíróságon, akit tanúként hallgattak meg az ügyben. Zambada mosolygott, amikor meglátta El Chapót a vádlottak padján. A 43 éves férfi elmondta, hogyan fizetett az apja és a köpcös által vezetett bűnszervezet több millió dollárt a korrupt mexikói hivatalnokoknak a kártel fénykorában. Zambada állítása szerint 1997-ben az apja négy szem közt találkozott egy mexikói ezredessel, aki személyesen az elnökkel volt kapcsolatban. Zambada ugyanakkor vallomásában azt is hangsúlyozta, hogy szerinte az Egyesült Államok és Mexikó is nagyobb szereplőnek próbálja beállítani El Chapót, mint amilyen valójában volt. Ezt az érvelést használja egyébként a védelem is. Zambada mellett több más Sinaloa kártelhez köthető személy vallomását is meghallgatták az esküdtek, valamint bizonyítékul szolgáló fotókat is láthattak a köpcsösről, amikor például egy nővel táncol, miközben a gyémántokkal kirakott fegyvere be van tűrve a nadrágjába. A maffia vezérpere sokakat lázban tart New Yorkban. Ahogy halad előre a tárgyalás, egyre jobban kiderül a korrupció, és hogy mennyire megviselte ez egész Mexikót. Engem továbbra is lenyűgöz a szökése, hogy alagutatástak, hogy kiussanak a börtönből, ezt hihetetlen. A tárgyalás sorozat várhatóan februárig tart, így még több vesztegetésre és véres részletre fény derülhet az elkövetkező időszakban. Ez volt a Newsroom a CNN legérdekesebb és talán legfontosabb híreivel. Én köszönöm a figyelmet, találkozunk egy hét múlva, ne feledjék 16 óra 55 perckor, viszontlátásra!